Hívjál engem a WhatsAppon. Nem kelletsz nekem, nem érted? Fogd fel, hiába szerelmes vagy belém, nem kelletsz nekem, nem mondom az Ibolynak ad neked. Küldöl nekem, májedet küldöd nekem WhatsAppon. Nem szígyeled magad, 20 éves vagy, ilyen öreg ember kell neked? Nem szígyeled magad? Meg a tangabugyidat küldöd? Csak tudja meg Ibolyna, de most megtudja itt a videón keresztül. Tegnap egész este csak titit. Mutatod, milyen szőke hajad van. Alulról meg be vagy pálva, nekem nem kellett. Hagyd magadnak békét, jóra. 20 éves jány vagy, ezt ilyen öreg emberre vágyok. Már itt a kis passzúj nem működik. Már nem működik, épp azért mondom, leblokkollak téged, még egyszer hívsz nekem. Wallahi, még egyszer hívsz nekem, hogy fogod küldni a májedet, vagy valamilyen tanga bugyis küldő nekem, hogy bász így, leblokkolok. Hallom, hogy bártek ezt leblokkolok. Most már Iboly megtudtad neked, majd jaj.